Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy hétvégi szerelmi jóslás. Freitag, péntek. Samstag, szombat. Sonntag, vasárnap. Mi történik a pénteki napon? Ha te egy hölgy vagy, akkor vedd kezedbe az érméket, és ügyelj az anyagiakra, hogy a kiadás és a bevétel egyensúlyban legyen. Kell a belső nyugalom, a belső harmónia. Amit a kép még jelenthet, ezek a döntések, hiszen van két különböző ajánlat. Ez lehet egy munkahelyi ajánlat is. Ami kettőtöket illet, itt a kettes szám utal a párkapcsolatra, de még kell a belső egyensúly. Ami ezt a férfit illeti, itt megjelennek a kelyhek, és jelentik az ő érzelmeit. Vannak érzelmek a részéről, de nem mutatja ki, hiszen itt a kelyhek nála olyan, mint egy kerítés, és ő úgy gondolja, hát most elérkeztem a kerítésig, de nem tudom, hogy mi van a kerítés mögött. Azt sem tudom, hogy tegyem át magamat a félelmeken, a bizonytalanságokon. Nem tudja kimutatni az érzelmeit. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt kell a türelem és a belső egyensúly, de kell a tűz eleme is, ami jelenti a bátorságodat. De ne légy türelmetlen, akkor is, ha a tűz eleme aktív. A képen látható, hogy légy inkább olyan visszahúzódó, türelmes, de azért legyen meg a bátorságod, a lelkesedésed, és várj, amíg ő jelentkezik. A szombati nap itt látható. Itt vannak nálad álmok, elképzelések, sőt, itt van a kincses láda. Ez az álom megvalósítható, amennyiben hiszel benne. De ha nem hiszel az álmaidban, az elképzeléseidben, akkor ez egy illúzió, ami csalódásokhoz vezethet. Ami őt illet, itt láthatóak még a korlátozások, de átteszi magát a kerítésen, és itt már közeledik hozzád kis lépésekkel ugyan, és bizonytalanul, de mégis látható, hogy ott van a kezében a kehely, és átnyújtja számodra, tehát kimutatja az érzelmeit. A vasárnapi nap itt látható, az egész világ lehet egy utazás, vagy külföldi kapcsolatok, esetleg egy internet kapcsolat. Itt a nap megvilágít bizonyos dolgokat, kitisztul valami, kiderül az igazság, a nap láthatóvá tesz téged vagy őt, tehát lesz egy találkozás, lesz egy utazás, amit ő tervez, hiszen látni akar téged. Benne vagytok ezekben a megújulásokban, mint egy újjászületés. De kell azért a türelem, mert visszatérve erre a kártyára, itt a sarokban látható a négy elem, ami szimbolizálja a négy évszakot is, és a négy évszak az pontosan egy év. Az nem azt jelenti, hogy egy évet kell várni, amíg jön, hanem egy éven belül rendeződnek a dolgok, vagy lesz egy fontos utazás. És ez volt a hétvégi szerelmi jóslás. Amennyiben tetszett a videó, örülnénk annak, ha lájkolnád, és jelentkeznél a csatornámra. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!